Csípős kritikák, keserű szájíz vagy édes pillanatok, éttermek, szakértők és a rejtett kamerás riporter. A panaszkönyv ismét célba veszi a magyar vendéglátást. Étteremteszt 3.0, az évad, amikor felfedjük az inkognitónkat. Budapest, belváros, kitűnő elhelyezkedés és nagyon hangulatos környék. Erre bárki mondhatná, hogy ide már csak meg kell nyitni egy éttermet, és menni fog magától. De naivitás lenne azt gondolni, hogy ez csak így működik. Az ötletek és a jó ételek nem hiányozhatnak a sikerhez. A panaszkönyv most a Sonkarcok bárkonyhát vette górcső alá. Szakmai segítségünk Csíki Sándor, a Food & Wine gastrobloggere. Szerintem kellően laza, de ugyanakkor meg vannak elemei, nyomai az eleganciának, a szakmai felkészültségnek és igényességnek is. A Sonkarcok tökéletesen megszólítja a városi fiatalságot és a kicsit idősebb korosztályt is. Az étlapján bisztró ételek szerepelnek. Szakértőnk hallevessel nyitja meg az étkezést. Ez egy tengeri halleves volt, amit millióféleképpen készítenek, nagyon messze áll persze attól, amit a mi paprikás halászlevünk. És ami érdekessége egyébként, hogy a kagyló, a rák, a hal mellett volt benne egy kis kolbász is, ami ugye nálunk egy halászlében elképzelhető dolog lenne. Intenzív, erős ízek voltak, kicsit felerősítették a sós hatást. Nem sós volt, hanem hatásában olyan volt. A hideg gyümölcslevest már én kóstolom, nem bonyolították túl az ételt, de ez az egyszerűség jól áll neki, hiszen az ízek nagyon a helyükön vannak. Frissesség és kellemesség, talán így lehetne a legegyszerűbben jellemezni. Sanyi házilecsóval folytatja az étkezést. Gyermekkori emlékeket, a nagymamáét, az édesanyáknak a lecsóját idézte az illat, és ez nagyjából az ízben is visszajött. Az illata szebb volt egyébként, mint az íze, de azt hiszem, hogy sok panaszkodni valami nem lehet. Jó volt. Rucola pestos tagliatelle pirított sonkakockákkal, pecorinoval. Kiváló alapanyagokból kitűnően elkészített ételhez van szerencsém. A rucola pestot nagyon jól eltalálták, azon sem csodálkoznék, ha helyben készítik. A tészta is jól van megfőzve. Az olaszok egyik legféltettebb kincse, a pecorino sajt is jól illeszkedik az ételhez. A desszertek előtt értékeljük a felszolgáló munkáját. A felszólás bájos volt, kedves volt, a hölgy az valóban egy szimpatikus egyéniségnek látom, tehát belülről jön egyébként a kedvesség és mindezt kellő méltósággal is jól teszik. Gyors is volt, jó is volt. Brownie és somlói galuska. Ha jó és frissen van készítve, akkor belül egy szuflés hatású, tehát némiképp akár még folyik és lágy is. Itt hűtőből érkezett, tehát ez nem képzelhető el, hogy megtörténjen. Nem volt rossz, de semmiféle átütő hatásról nem beszélgethetünk. A somlói galuska sem hozta azt a szintet, amely elvárható lenne a többi ételhez viszonyítva. Ez az édesség is a hűtőből érkezett, ami enyhén szólva nem tett neki jót. Kérjük a számlát. A halleves 2390 forintba kerül. A hideg gyümölcslevesért 850 forintot fizetünk. A házi lecsóért 1150 forintot kérnek. A rucola pestos tagliatelléért pedig 1800 forintot. Mindkét desszert 850 forintba kerül. Az ásványvizekkel és a borravalóval együtt 10 000 forintot fizetünk, és elhagyjuk az éttermet. Az inkognitónkat felfedve térünk vissza. Az étterem vezetője nem tartózkodik látogatásunkkor a vendéglátóhelyen, emiatt a beszélgetés meghiúsul. Az értékelés viszont most sem marad el. A budapesti Sonkarcok bárkonyha arculata nagyon jól alkalmazkodik az éttermet körülölelő környezethez, és ahogy a teszt elején is említettük, a kreativitás sem hiányzik. 10-ből 8 pontot adunk. Az ételek rendben voltak, a desszerteknél éreztünk némi minőségvisszaesést, emiatt ez 8 pont. A felszolgáló tisztességesen elvégezte a munkáját, a kedvessége 8 pontot ér. A bárkonyha árértékaránya nem rossz, hiszen Budapest belvárosában jó ételeket megfizethető áron fogyaszthattunk. Ez is 8 pont. A Sonkarcok a megszerezhető 40 pontból 32 pontot érdemel, amely eredménnyel holtversenyben megszerezte az első helyet a panaszkönyv nagy étterem tesztjének tabelláján. A stúdióban szakértőnk Csíki Sándor és Hódosi József üzletvezető. Jó napot kívánok! Pályázatot írtak ki az étterem nevére, vagy ki találta ki a Sonkarcokat? Ezt a tulajdonos találta ki 2 évvel ezelőtt. Ő Spanyolországban járt, és onnan hozta ezt a tudást, illetve ezt az alapanyagokat, illetve az összes sonkához való dolgait.
Ő úgy állt hozzá, hogy a sonka arcok az legyen egy olyan kép, hogyha bejönnek a kedves vendégek, akkor ők is legyenek egy sonka arcok. Tehát sonkát fogyasztanak. Általában inkább a delikátra mentünk rá, inkább az iberico, illetve a bellotta, illetve a szerános sonkákra, és ebből alakult ki a sonka arcok kifejezés. Sándor, miért a lecsót választotta? Hát, hogyha bemegy az ember egy bárkonyhába, akkor azt várnám, hogy valami modern ételt kér. Hát igyekeztünk olyan ételeket választani ebben az esetben, ami 10 millió magyar lakosból legalább 9 millió azért kedvel. És akkor a lecsó ezek közé tartozik, túl azon egyébként egy kultikus étel, a 9 millió ember 9 millió féleképpen készíti, mindenkinek van véleménye, de azért összhatásában mindig meg tudunk állapodni abban, hogy ez a lecsó jó, vagy lehetne még jobb, vagy milyen. Ezért választottuk. A bárkonyha miben különbözik az étteremtől? A bárkonyha az, hogy napközben egy napi menüt adunk, és este átérünk egy ilyen delikátos, melegkonyhás ételekre, amellett nagyon kellemes, illetve jó hangulatot biztosítunk, illetve olyan borokat szolgálunk fel, ami a sonkákhoz illenek, illetve a melegkonyhához illenek. Azért gondoltam, hogy azért választotta a lecsót, mert hogy kíváncsi volt, hogy egy ilyen modern étteremben a hagyományos ételt hogyan készítik el. És akkor egy picit már arról a titokról meséljünk, hogy mi az, hogy egy picit jobb volt, szebb volt az illata, mint az íze. Amikor ilyeneket mondunk, hogy szebb volt az illata, akkor nagyjából a borral való borkóstolással való analógiákra lehet leginkább utalni, ott is megvan, azt próbáljuk ki, megillatozzuk, és akkor lám, ez sokkal jobb, mint egyébként ízbe, vagy akár fordítva is volt. Itt a nagy klasszikus illatok jöttek vissza, tehát amit gyermekkorban az ember érzett, erre utalok is egyébként a filmben, ízben viszont sokkal teltebbet vártam, tehát egy olyan ütősebb, teltebb, a paprika ízét szebben előhozó, a paradicsom paprika arányokat is jobban megmutató ízt. Nem volt rossz, hozzáteszem, tehát millió rosszabb lecsót is készítenek ebben az országban, még vendéglátóhelyen is. Ami pedig azt illeti egy modernnek nevezett helyen, ma már annyi a modern hely, hogy közben elfelejtődik az, hogy egyébként az ország azért alapvetően nem modern ételeken él, hanem azokon az ételeken, amelyen a szülei, nagyszülei is. És a hétköznapokban általában azt teszi, amikor elmegyek egy vendéglőbe, akkor a lecsóktól nem azt várom, hogy olyat készítse, mint a nagyanyám, hanem azt várom, hogy jobbat készítse, mint a nagyanyám. De persze emlékeztessen arra. Hiszen nem azért megyek étterembe, hogy a nagymamám kosztját tegyem, akkor ahhoz el kell menni a nagyihoz. Az édességek azok a hűtőből jöttek? Vannak beszállítóink desszertekbe, de van saját desszertünk, illetve a somlói, az hát nem a hűtőből, a étellifttel jön felfelé, tehát nem a hűtőből jöttek, az saját, a séfnek a saját specialitása, ő saját módján. Igen, csak gondolom, itt arra gondoltak a kóstolók, hogy nem frissen készült, hanem nem, elkészült reggel és bent volt a hűtőben. Nem, aznap szállítják, tehát a reggeli szállítással érkezik, és aznap, ami elfogy, azt adjuk el. Tehát nincsen hűtőbe tárolt süteményünk semmilyen. Aznapi desszertünk van. Azt mondta Sándor, hogy olyan sok a modern hely már, de azért igazság szerint hétköznap mi magyarok azt tesszük, amit a szüleink, a nagyszüleink főztek. Hogyan találja meg egy étterem ügyesen azt a bizonyos összhangot, hogy ez is legyen, meg az is legyen, hogy ne váljon unalmassá, hogy csak azt kínálom, ami otthon van, és hogyan kerülheti el azt, hogy jaj, hát én nem is tudom, hogy mi van az étlapon, inkább kimegyek, és nem kérek semmit. Hát erre két útmód van legalább, vagy lehet, hogy még talán több is. Az egyik az, hogy említettem, jobban kell készíteni, mint otthon készítenénk, mert ezzel egy előrelépés van. A másik pedig, hogy ugye a szakácsnak számtalan lehetősége nyílik arra, hogy a hagyományos étel egy picit más legyen. Például másképp darabolja, maradjunk a zöldségnél, a húsnál, másképp készíti elő, más arányokat alkalmaz, esetleg egy kicsit rafináltabb ízeket és sok minden más, amitől megkapom azt, amit mindig is szerettem, de a dolog egy kicsit magasabb rangra és szintre emelkve, a szakma által megspékelve jut el hozzám. Tehát talán ezzel tudnánk oda eljutni, és hozzáteszem, hogy mindig szükségesnek látom én legalábbis a magam részéről azt, hogy egy étterem valamilyen ételről híres legyen, valamilyen ételt kiemelten jól készítsen, valamilyen étel egy olyan emblematikus legyen, és ez bármi lehet. Ez egy zsíros kenyér is lehet. Sonkarcoknak mi ez? A sonka? Nekünk a sonka. Tehát nem inkább a melegkonyhára törekedünk, inkább a sonkára. Tehát a sonkára, a spanyol ételekre, a spanyol borokra, a spanyol sonkákban is háromfajta választék, hogy említettem, Serrano, Iberico és Bellotta, nagyon különleges sonkák, nagyon ezeket különleges. Elsősorban nyersen
Hát csak nyer, igen. Csak igen. Egyet el kell mondani, hogy a sonkák azok nem füstöltek, hanem érleltek. Tehát ez nagyon fontos. És Spanyolországban egy átlag spanyol évi 5 kiló sonkát fogyaszt el. Magyarországon ez még sajnos nem ott megy, és próbálunk erre törekedni, tehát inkább a delikátra törekedünk. Milyen gyakran szállítanak ilyen sonkát önöknek? Tehát van beszállítónk kompletten, és tehát mindig minden hetente kapunk nagyon sokat. És emellett árulunk csorizót, illetve árulunk még bodega szalámit, ami nagyon érdekes, hogy a serrano sonkát ledarálják, és fügével, dióval, különböző gyümölcsökkel, és igazi különlegesség. Különleges. Evet már ilyet, Sándor? Igen, hogy nem, és nagyon finomak. Tehát ezeket mindenképpen érdemes kipróbálni. Köszönöm szépen, hogy eljöttek. Nagyon szíves. Fogyasztóvédelmi műsorunkat látták, leveleiket a panaszkönyv@hírtv.net címre várjuk. Az adást újra nézhetik a hírtv.hu oldalon. Viszontlátásra!